Szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Karinti szalomban. Egy könyv bemutatóra érkeztek, mint ahogy azt tudják. Egy kis beszélgetéssel kezdenénk, amíg mi is, meg önök is kellőképpen föloldódnak, hogy aztán részleteket halljanak a könyve című. Bobai Lili legújabb kötetéből, a költőnő itt mellettem. Egy kis tapsot, hogy a Horváth Julianna színésznő. Nemes Marian fog a hangtálakkal. És Barc Péter színésznő. És Ivuska a kutya, aki néha finom drámai érzékkel fog beleugatni, de csak annak helye lesz. Egy kis beszélgetés. Kicsit én is mondok kérdezni. Az szeretettel, örömmel köszöntök mindenkit. Igazi öröm van bennem, hogy eljöttetek, tervezek mindenkit, jó? És nagyon köszönöm azoknak, akik többször végigkísérik is jönnek a bemutatóimra, és azokat is, akik először vannak itt, és megadták a bizalmat, hogy ez valami jó dolog lesz. Nagyon köszönöm Pintér Szonyának, aki tényleg biztosította ezt a szép helyet, és egy nagyon-nagyon jó kiállítást is, ami véletlenül jött össze, de nagyon jó fog menni a könyvnek a hangulatához, meg az egész helyzethez, és nagyon szépen köszönöm tényleg Barc Péternek, Horváth Juliannának és Nemes Mariannak is, hogy itt vannak. És ami nagyon-nagyon érdekes, mert most nem tudom, hogy 7. vagy 8. könyvben jelenik meg, vagy jelent meg, de még soha nem volt az, hogy mind a két fiam itt lett volna a megmutatón. Vagy nem tudtak eljönni, de hogy nem is tudom, ez valami nagyon-nagyon szerencsés egybeesés. És tényleg a barátaimnak nagyon-nagyon köszönöm, és erre szerettem volna elmondani, hogy tényleg ilyen, magam sem értem hogyan, de tényleg olyan nagyon igazi belső szeretetet érzek meg, vagy nagy örömet, és az izgalom mellett egy ilyen nagy nyugalom is van, hogy tényleg egy ilyen hála bennem, hogy ennyi fantasztikus és nagyon jó ember vesz körül engem, és itt vagytok. És azt is, hogy nem riasztott meg benneteket a könyvnek a címe, a könnyek könyve, mert igazából ez egy nem szomorú könyv, ugye azért is írtam azt a bevezető mondatot, a mottót is, úgyhogy az ugye el is igazi. Másrészt meg, hogyha arra gondolunk, hogy a nyolc boldogság, hogy annak az egyik mondata, hogy akik sírnak, azok megvigasztaltatnak, tehát én valahogy úgy érzem, hogy valahogy az én életem is mindig azért örömre változik. Én nem tudom, hogy csinálja, meg hogyan, de hogy, és azt gondolom, hogy ez a könyv is valahogy így alakult, vagy nem tudom. Szóval hála és köszönet. És akkor kérdésekre válaszolok. Az említett mondat így hangzik. A könnyek azért vannak, hogy az öröm boldogan kuszkálhasson bennük. És egy ilyen kép is van mellette. Igen, és ezt tényleg akkor nem is elmutattam, hogy Hegedűs György a fotós, akkor ő most nem tudott eljönni, de tényleg ő készített fotókat, illetve hát ismerte a szöveget, és tulajdonképpen ő is így barátságból ajánlottak, és akkor így válogatott ezeket a fotókat együtt a kötethez. Én azért ragaszkodtam a beszélgetéshez, mert az előző kötetnek a bemutatójánál úgy csináltuk, hogy elhangoztak versek, közben meg elkezdtünk azokról beszélgetni. Ez az anyag egy sokkal egységesebb, vagy egy ívre van ez az egész anyag felfűzve, és azt gondoltuk, hogy ezt nem lesz érdemes megszakítani beszélgetéssel, úgyhogy azért az elején egy pár szót arról, hogy az én első kérdésem az, hogy mikor kezdted ezt írni, és hogy mennyire van köze az egész elmúlt két évnek ehhez. Ez már nagyon régóta, tehát ez már egy 4-5 éve kezdtem írni. És most ez ilyen véletlen egybesés, hogy a külső körülményeknek ez így összejött, de
volt egy ilyen személyes válságom, ami indította, aztán nyilván kikerekedett, és akkor azért kellett pihentetni egy-két évet, hogy akkor újra átírtam, átgondoltam meg, hogy egyáltalán ezt úgy ki lehet-e bocsátani. De arra gondolsz, akkor tényleg az úgy véletlenszerű, hogy most az utolsó két évnek így tehát hogy a külső körülményeivel is egybehangzik. Amikor minket felkértél, azt mondtad, hogy azért kérsz fel minket, mert hogy ezt egy férfi és egy női hangot képzeltél el. Igen. Most mi ezzel kezdtünk valamit, nem biztos, hogy az, amit te gondolsz, de hogy csak hogy miért gondolod ezt? Hogy azért gondolom, hát azért gondolom, mert hogy ez a amiből kiindult, ez a személyes válság, ez egy ilyen férfi-női problémából, meg válságból indult ki, és azt gondolom, hogyha bárhogy is később írtam, előbb írtam, átírtam, ez azért úgy benne van ez a férfi-nő. Tehát, hogy ez a személyesség az benne. Igen. És még a tálakat, illetve a Mariant, hogy őt miért rágondoltál? Egyrészt azért, mert volt egy megnyitóm is itt, és pont Szonyának, a Filip Brannak a megnyitója, és én akkor már szerettem volna, mert akkor azok a keleti képek, azok a fotók nagyon ment volna hozzá Marián, csak ott valahol akkor elkéslekedtem. Ebben a kötetben van egy-két olyan vers is, amelyik a Hof Ferenc Múzeumból a képekről, tehát egy ilyen keleti hangulatból indult ki, és valahogy ez úgy azt gondoltam, hogy ez úgy nagyon-nagyon menne ez a zene hozzá. És az, hogy már azért többször hallottam én Mariannak a zenélését, vagy ez a hangtálazás, és ez már évek óta tartott, és hogy nemrég, nyáron tudatosult bennem, hogy ezek a hangtála, ez nem úgy van, hogy csak úgy megütöm, nem tudom mi, mert ott láttam egyszer, Marian ott felejtett egy nagyon komoly kottát. Hát mondom, ezt is így kell kotta. Hát én azt hittem, hogy csak úgy spontán. És tehát, hogy mondjam, Marian tényleg mesteren a hangtálazásnak, tanulta és gyakorolja is, és tényleg azt gondoltam, hogy ez a könyvnek a hangulatához nagyon menne, ez is úgy jött. Valami miatt én ezt a ruhát vettem fel a könyv olvasása után. Nagyon ritkán, kevés olyan alkalommal, hogy ezt fölvehetem, én ezt nagyon szeretem. De megörültél neki is, Marian is kérdezte, melyik ruhát vegye fel, ő is hozott többet, mondtam ezt, és amikor megláttam, hogy te is, szóval úgy annyira így egybecseng a dolog, és hogy annyi minden egybecseng most itt, hogy hát nagy örömmel várom, hogy hát próbáljuk beszélni. Meg egybecsengetni ezt az egészet. Jó. Köszönöm jó. Szépen. Én is köszönöm. De. A hold tükröződik a vizen. A nap tükröződik a vizen. Nem ugyanaz. Nem ugyanaz. Sohasem. Holdkapun keresztül lehullott magnólia fácska szirmai látszanak a zöld füvön. Sárga boglárkák előterében a kert végén szürke kövek. Ösvényt fehér kavicsok jeleznek. Vajon mennyit bír el lelkében az ember? Milyen mélységekig maradhat még épp? Rózsaszín magnólia szirmok a zöld füvön. Még több zazen, még több csönd. A napkapu
magasra ível. Benne kell fel a tűz. Minden reggel felvisz a fénybe, hogy láthassak, hogy láthassalak. Tiszta szépen, kívül, belül. Tűnő semmi, láng a tűzben, tiszta fényben, fény és minden. Szent. Tavaszi égszínkék illat, cseresznyevirág hullás, reggeli szél, ne érintsen se gondolat, se érzés, csak állj a szilom hullásban. Nézz fel! A vékony falak másik oldalán a kert van, érzem a harmadcsepp illatot. Kora reggel még semmi nem mozdul, vagy alig. A fák várakoznak. Árnyékuk a tó hullámban fürdik, készülődik valamire. Talán az első madár felröppenésére. A hegy mögött felkelő napot köszönti egy eltévedt madár. Ablakomhoz száll, vár. Rátalál-e párja madár? Szélserepben, hajnali fényjáték, halk türelem, míg a nap megmutatkozik teljesen, egészen. Árnyékok és napsugarak táncolnak a padlón és a falon. Az ablakon át reggeli fények, szellők, illatok,
Felfellebben a függöny a szélben ritmust rajzol a rezzenő táncnak. Fénylő világoson halvány mintázatok. Madárdal, távoli zajok, közeli zörejek. Suttogás, lassú eszmélet. Két világ, közöttük ébredek. Két ablak. Hosszúkás, keskeny forma. Színes üvegek. Ömlik rájuk kívülről a napfény. Belülről szűrt színek. A falon zizzenő remegő kék-zöld. Lilás a padlón. Szürkés a sarkok árnyékában. A piros fény. Piros fény. Középre esik. Mint felizzó hajnali nap, mindent megvilágít. Megvilágosít. Semmi sem úgy van. Semmi sem volt úgy. Minden áttetsző, mégsem látszik. Csak ha tisztul a látás, ha megnyílik, ha felnyílik a szem. Egy kapu egyszer nyílik ki. Nincs mire várni. Ha nem lépsz be, kinyílhat egy másik. Ugyanaz sohasem, mint üresen kongó bánat csattan az egy tenyér, aztán elhalkul, véget ér. Minden pillanat egyszer van, egyszer adódik. Engedd, hogy a tied legyen, mielőtt örökre elmúlik, szerte foszlik. Mint fodrozódó hullám a tengerbe olvad, nyom nélkül tova tűnik. Azt a fájdalmat kellene kitörölni, vagy meggyógyítani, átváltoztatni. Ne maradjon semmi nyoma, hogy újra lehessen minden, de minden, hogy újra lehessen szeretni. Feltámadt a szél hajnalra, lengeti a fák lombját, vadul cikáznak a madarak. Az ágak otthont most nem nyújtanak, mint kisiklott érzések,
csak verdesnek, inganak, csapdosnak. Szél csavarta örvények a levegőben, az égen rohanon vonuló felhőfoszlányok. Szél csapta hullámuk a víz színén, nemrég még tükör volt, nyugodt és áttetsző, most ágaskodó vízözön. Partján tegnap még virágok nyíltak, ma tépet fűcsomók közé sodródott sziromözön. A vihar előtti hullámokat nézek a partról. Emelkedés, alászállás, csobbanások. Szélirányjal mozgó, sodródó víztükör, szürkés ég, homokszürke víz, fehér tarajok. A festményen a nagy hullám egyetlen hatalmas felcsapódás. Egy pillanat, ahogy fordul a vízspirál. Befelé hajló mozdulat. Vízcseppek röppennek mindenfelé, kék ég, kék víz. A hullám fodrozódó taraja, mint a hegycsúcsa a háttérben. Hófehér. Hullámok a szívben. Nem csendesednek, verdesnek, csapdosnak, magasra ívelnek, aláhullanak. Könycseppekbe forduló áradat, szívdobbanás tarajok áramlanak, vérpirosan. Mint égi fények és földi csillagok ragyognak a szenvedés égkövei. Átcsillognak a könnyeken koronagyöngyei. Csak legyen meg a derű a mindennapokra, és a fájdalom ne érje el az elviselhetetlen határát. Sem az azon túlt. Ha kimersz lépni a kívánság kőre, a habzón hullámzó víz fölé, és állni a magasban a félszer fél méteres sziklán a víz fölött, kívánságot teljesül. De tudod-e, mit akarsz? Vagy csak rejtőzködik legmélyebb vágyad legbelül? Hófehér színű történet, vérző nyomokkal felsértve. Rá fentről fényes őszál alá, szikrázó áradat, vérpiros sebekre. Égete. Éleszte. Éltete. Te a levelek illatát kioldja forró víz. Csészéket teszek egymás mellé, várok. Csak addig, míg iható, de nem hűl ki. Forró és megosztható. Minden nap nekiindul bennem valami, hogy újra fogalmazza, újra írja önmagát és engem. Hogy tudjon létezni, így is, a hiányban, a semmiben, a nélküledben. Valaki elküldi a fényt minden nap, és kifényesíti, ki ragyogtatja a lelket.
mondjuk így. Valójában nem tudom, mi történik. Azért hallgatok, mert ezt a nehézkedést, ami légies és könnyű, nem terhelhetem rád. Már csak ez a némaság fogadhatja be. Szó nélkül, tett nélkül, ha akarja, ha nem. Itt marad velem. Mindent felforgat, minden nap. Átír, átváltoztat, visszaír belém valamit, gyöngybetűkkel. Egyszerűre. És felragyog. És felragyogtat. Fényben. Remélem. Egyszer csak felfelé indulsz a lejtőn. Így lesz jó. Ezt vajon honnan tudod? Honnan veszed? Tudás? Megérzés? Vagy valami egészen más? Hosszan mész, felérsz, vagy csak gondolod. Fény, nap, delelőn. Hiányzik a következő jelzés. A szeles csendben, a tiszta jégüzen. A hegy magasára, a fehér hóhoz. Út már nem vezet. Ha fel akarsz jutni oda, az ösvényt magad jelölheted. Senki nem mondja, hogyan, merre menj, hogy haladj. Ha el akarsz jutni messze, mint reméled, magad vezeted magadat. Úttalan út után forrás, az ösvény ismét a semmibe visz. Ritkás erdő, áttetsző fény. Derengés, pára, alul avar, tört gajak. Alig zöldellő, tavaszi hajtások. Vízátfolyás, egy-egy madár. Hang. Átsuhanó. A hegynek felfelé vezet az ösvény. Nagyon magasra visz, az éghez közel. Egy kis tónál megpihenhetsz. Úgy indulj a havas sziklákhoz fel. A gondolat, a szó, az érzés elhagy, ahogy haladsz felfelé. Lassan mindent elhagysz. Semmit nem marad. És akkor megérkeztél. Vízzel teli vödör. Vízzel teli vödör. Viheted ügyesen. Viheted ügyesen. Egy csepp sem ömlik ki. Egy csepp sem ömlik ki. Mit érsz el vele? Lyukas vödrödből minden kifolyik. Könnyű lesz. Könnyű leszel. Könnyű. Semmi nem marad. Semmi. A víz nyomán virágok lépteden kinyílnak. Akár akartad, akár nem akartad. Akár akartad, akár nem akartad. A legmagasabb hegycsúcson fehér hó. A tengerben, mélyen és távol.
harangok hangja csilingel, majd kiöblösödik a hegyfalak vízhangjában. Csak a végtelen víz és a horizont, csak tenger és ég és nap. Koordináták nincsenek, és kényszer sem, hogy lenniük kéne. Lassan kell fel a nap. Csak nap és víz, és semmi. Mintha ugyanazt emelné a fénybe minden reggel. Semmi más. Semmi, ami nem fontos. Csak ami lényeges. Nem látható a változó gondolat. Semmi. Más. Fénycsillag ereszkedik alá, beborít a fény. Lélegzünk, vagyunk egy tiszta égteremén. A rejtőzködő hold feltűnik a felhők függönyén. Láthatatlan csillagok elhagyott fényébe merítkezünk. Nap és hold vagyunk, nap és hold vagyunk, nap és hold vagyunk, nap és hold vagyunk. Fényünk és földre hull, fényünk és földre hull, fényünk és földre hull, fényünk földre hull, tengerek hullámába, tengerek hullámába, tengerek hullámába, erdők ölelik, erdők ölelik, erdők ölelik, mezők aranyozzák, mezők aranyozzák. Mezők aranyozzák, hegycsúcsok csillogtatják, hegycsúcsok csillogtatják, hegycsúcsok csillogtatják, hegycsúcsok csillogtatják. Nap és hold vagyunk, fényünk földre hull, tengerek hullámába, erdők ölelik, mezők aranyozzák, hegycsúcsok csillogtatják, madarak repítik ragyogásuk.
szemben.